Vörözdet Fox Bencével készített interjúsorozatunk az utolsó részéhez érkezett. Ha még nem láttad az előző két epizódot, akkor mindenképpen tekintsd meg őket, mielőtt ezt megnéznéd. Ebben a videóban Dead Fox profi csígó karrierjének lezárásáról és a jövőbeli terveiről beszélgetünk. Sokkal nyugodtabb. Egyébként azért ott voltak asztalütések meg minden, nyilván nyerni akar az ember. Sokkal nyugodtabb vagyok, boldogabb, lett egy párom, hát élet. Mert az előző az is egy életforma, csak az olyan, ami szerintem nem mindenkinek van, meg lehet. Meg én nagyon utáltam benne majdnem mindent, mert oké, mondják sokan, hogy mit tudom, hogy kimenti Atlantába, meg kimenti ide-oda. Oké, de ott is bementünk a hotelbe és játszottuk ugyanazt, amit bárhol máshol igazából. Akivel tartom a kapcsolatot, az Voxik, néha beszélgetek vele, ő egyébként nagyon jó, ügyes játékos. Talán Bondik, Stiko, meg Zero, még a régebbi Hellraisers, ami inkább Angela, nem? Jonta, még egyébként ő vele, akivel néha beszélgetek. Ő nagyon sokat hozzátett a Hellraisers, nagyon okos is, és kedves ember. De hát a Issa és Voxik nem így gondolta, azért került ki. Hát az a vége fele, ez már nagyon demotiváló volt. Amúgy ugye pont akkor is, amikor alapból nem volt jó angol csapatban, és akkor még a kommenteket is kaptam, meg még az emberektől is kaptam, az ugye kicsit már sokaltam. De hát ez egy ilyen dolog, ez az e-sport élet, úgymond. Ezeket nagyon sokáig ugye elnéztem, nem érdekeltek. Itt a vége fel, amikor már hogy én sem nagyon akartam az egészet, úgy már azért nem tudom, szíven talált, úgymond, lehet így mondani. Nehéz, nagyon nehéz egyébként ezeket kezelni, szerintem. Nagyon sokan bele is, ha nem bele bolondulnak, de nagyon sokan szerintem ezért is agresszívabbak, mert a kritikát nem bírják elfogadni. Hát a legenda cím, az nagyon szép, ugye az nem mindenkinek adatik meg, lehet így. A legrosszabb pedig, hát szerintem a Katowice Major, hát az botrányos volt. Az a teljesítményünk az egész hangot csapatba, azt nem kívánom senkinek, tehát az nagyon rossz volt. Egyedül Issa érkezhet majd rövidről, a többiek pedig mainben sorakoznak, Hobbik 13 HP-ra csökken, és most ugornak ki, nem is rás fegelt, hanem automatic flash, rásá már volt itt minden, 5 másodperc, és végül Issa is meghalt, 16-12-re megnyeri a második pályát, és a Cloud9, ez pedig azt jelenti, hogy ők jutnak tovább a holnapi napra, a 2-2-esek közé csatlakoznak. Hát ez a színpadon játszás a fanoknak, a nézőknek, meg az a hangulat, amikor ott vagy a színpadon, mindenki őrjünk, ha valami jót csinálsz, az nagyon jó érzés. Benned van a most nyerni kell, most megcsináljuk. Hát jó, nyilván nem mindig sikerül, de az a színpadon való játék az egy külön forma, vagy az nagyon jó érzés. Astralis mondanám még mindig, mert ők nagyon régóta együtt vannak, és nem az van, hogy ők megnézik egymást, hanem ők teljesen együtt próbálnak dolgozni. És tényleg az van, hogy valahogy én mindig jobban játszottam Astralis ellen. És szerintem azért van, mert én nem féltem tőlük. Csomószor volt olyan, hogy amikor jött, mint Astralis ellen játszunk egy mapot, akkor éreztem azt, meg mondták is, hogy az Astralis ellen fogunk játszani. Hát ők is emberek, ugyanúgy, mint mi, ők is hibáznak. És egyébként ők olyan komoly, olyan speciális dolgok nem csináltak, csak nagyon jól tudtak együtt dolgozni. És amit csináltak, azt együtt csinálták. Ez volt igazából, ezért az Astralis. Magyar csapatra, hát nem nagyon követem sajnos már a magyar csét egy ideje. Hát bepróbáltak szervezni, akkor GamerZone ellen volt egy próba meccs, vagy nem próba meccs. Az úgy nézett ki, hogy mit szerdán, tegyük fel, szerdán volt, nem emlékszem melyik nap, de szerdán volt egy meccsük, hogy GamerZone ellen, 6-kor mondjuk, és akkor 3-kor vagy 4-kor mehet-e? Hát menjen, úgyhogy nem is játszottam, csét nem csináltam semmit. Pont Inferno volt egyébként, és pont banánt védtem Gabessonnal, ami a banán szerintem az a legnehezebb az Infernóban, az a gránátok való használata. Nagyon-nagyon meg kell beszélni mindent, hogy mikor, hogyan és milyen füstre mit reagáljunk. Úgyhogy bemegyünk így, mit tudom én, 3 óra alatt így nem beszélünk meg semmit, úgy nem lehet megvédeni azt a banánt. Hát ennek is az eredménye 16-3-ra, hogy mennyire kikaptunk, itt teljes losz volt az egész. Az, hogy miért nem sikerült beszervezniük, az hát az igazából semmi privát nincs benne. Nekem jött egy más lehetőség, amit előrébb tettem, mint a úgymond a magyar csét.
nem tudom magam sem, hogy miért nem sikerül a magyar játékosoknak. De a skillről még beszélnék, hogy a skill szerintem az egy komplexebb dolog, mint sokan hiszik. Tehát a skill az nem csak a lövés tudás, hogy lőni kell egy FPS játék, lőjük le a másikat, ez nem így működik. Mindenféle smoke-ra, füst, vagy gránátra, molotovra tudni kell, mit reagálni, és ezeket meg kell tanulni, vagy át kell élni igazából. Ezért kell mindig többet-többet játszani. Sokan kérdezik, hogy mit csináljak, hogy e-sportoló legyek. Hát lényegében csak játszani kell nagyon-nagyon-nagyon sokat, és okosan elszedni azokat, vagy nem tudom, mástól a tapasztalatokat, vagy sok demót nézni, mástól elvenni, hogy ő erre mit reagált, azt mit, és hát lényegében hát a profik azok azért profik, mert nyilván egy füstre úgy tudnak reagálni, hogy a legjobban lehet reagálni, és ha azt elveszi, akkor hát ő is lehet e-sportoló, de szerintem nem lehet mindenkiből e-sportoló, ez így nehéz. Hogy a magyaroknak miért nem sikerül, ezt magam sem tudom. Ugye próbáltam játszani a Budapest Fire-val is. Én azt vettem észre röviden, hogy hát le vannak maradva. Szerintem egy 3 vagy 2 évvel, ha le vannak maradva, én azt vettem észre, mert se nincs megbeszélve nagyon sok taktikájuk. Ugyanaz megint csak idő, valamiért itthon, hogy az idő az nekünk nem kedvez, mert mindig cserélgetünk valamit. Úgyhogy megint újra kell kezdeni az által a taktikák átbeszélését. Gondolkodtam rajta egyébként, hogy elmehetnék egy coachnak, edzőnek, de ezt az éles stílust, maga ezt a csét, ezt én így elengedtem. Tehát ugye edzőként is az van, és egyébként van, hogy többet dolgozik egy edző, mint egy játékos olyan szinten, hogy most teszem Jonta, ugye például Jonta, ő sokkal korábban kelt, úgymond, és ellenfeleket keres, demókat néz, mi demóinkat nézi, mit kéne csinálni, ott van az összes meccsen nézi, hogy mi mit rontunk el, és akkor azt korrigálni, akkor még a meccsek után még megint csak másnapra, hogy mi legyen a terv, hogy legyen az egész. Szerintem egy edző sokkal több időt fektet bele. Hát nem, gondolkodtam rajta, de nem szeretném csinálni. Hát befektetni nem, de okosan használom. Egyébként igen, de nem csébe, hanem azon gondolkodtunk a többiekkel, hogy nekem a PUBG valahogy most megfogott, és abba kipróbálnám magam egy kicsit jobban, hogy milyen lehet az a PUBG. Nem feltétlen nagyon komolyan, mint Fodáék is most tudjuk, hogy a Budapest Fire-ba, de hogy mégis a PUBG, hogy az hogy néz ki egy komolyabb kompetitív dolog. Ahogy most nézem, és ha jól kalkulálok dolgokat, akkor még streamer is lehetek, egy-két plusszal, ami még nem publikus, de egyébként hamarosan az lesz. De sok rendezvényre menni, ismerkedni emberekkel, fanokkal találkozni, ugyanúgy tovább tartani ezt a, hát tovább megtartani ezt a Dead Fox énemet, úgymond. És hát, mint Cody, hasonló, tegyük fel. Nagyon csodálom és köszönöm mindazoknak, akik kitartanak mellettem még mindig, még akkor is, ha nem csézek, nem mint profi szinten, mert sokan egyébként elhagytak, de hát ez ilyen, ez benne volt a pakliba, de nagyon sokan viszont kitartanak még mindig mellettem, és ezt köszönöm. Ha tetszett a videó, akkor iratkozz fel, lájkold és oszd meg barátaiddal, valamint látogasd meg az esport1.hu weboldalát.